Sziasztok! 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 Na, 1000 éve nem voltunk itt nálatok, hogy itt élőben bejelentkezzünk, és nagyon sok dolog van, amit el szeretnék mondani, mert hogy a június utolsó hetébe léptünk. Bizony. És nagyon-nagyon-nagyon sok akció fut, amit amúgy így puskaként fel is írtam, mert hogy nagyjából már nem is nagyon tudjuk megjegyezni. Ami nagyon fontos, hogy a nyereményjátékunk sorsolása az jövő héten hétfőn, azaz július 1-én lesz. Tehát a héten van még arra lehetőségetek, hogy vasárnap éjfélig pontosan ugye a weboldalon, hogyha vásároltok, vagy itt szombaton fél egyig az üzletben, bekerültek ebbe a kis ládikánkba, és 2 darab repülőjegyet fogunk kisorsolni. Úgyhogy ha szeretnétek menni nyaralni, akkor a repjegyet most mi álljuk nektek. Úgyhogy gyertek bátran, bármit lehet vásárolni, ha csak egy kis tollacskát veszel, vagy ha tényleg nagy, mindegy, most csak vásárolj, és itt is leszel bent, és hát ha te leszel a szerencsés nyertes. Igen. Úgyhogy igazán tényleg egész héten gyertek nyugodtan vásárolni, vagy itt vagy a webshopunkon, ugye nem kötelező személyesen megjelenni. Ha nincsen kedvetek, csak webshopon nézelődjetek, ott is vannak külön webshopos akcióink is, és azt is, hogyha megrendelitek, akkor ugyanúgy bekerül a nevetek ebbe a kis dobozkába. Bizony, ilyen akció most egyébként, ami holnap utánig fut, tehát szerda éjfélig tudtok vásárolni Berner 5 kuponkóddal a Berneres termékeket. Úgyhogy ha szeretnétek, akkor most ki tudjátok használni ezt az akciót is. Egyébként meg hétfő van, és ingyen szállítunk. Bizony. Hát ugye hétfőn, amit leadtok a hétre rendelést, tehát még tudjátok, hogy szükségetek lenne csütörtökre anyagra, akkor mai nap folyamán leadjátok, és befizetitek, akkor szállítást azt mi fogjuk állni. Budapest területén belül. Igen, így van, 2,5 tonnáig. Igen, ugye? igen. Jól mondom, igen, úgy emlékszem, hogy 2,5 tonnáig vagyunk, igen, azzal az autóval, és akkor itt Budapest területén ingyen tudjuk nektek vinni, ami amúgy egy szuper kedvezmény. Nagyon jó áron szállítunk, de ettől függetlenül még jobb, így van, még kedvezményesebb. Igen. Na és akkor van raklapos akciónk, igen, a megjelölt termékekre Facebookon, Instán, egyébként TikTokon is mindenhol láthatjátok, hogy mely termékekre érvényes, és hogyha egy raklappal vásároltok ebben a hónapban, akkor extra kedvezményes áron fogtok tudni hozzájutni. Igen, ezt ugye a weboldalon le is tudjátok csekkolni, így jelenthegyetek be annyit, amennyi van egy raklapon a kosárba, és akkor ott már úgy fogja mutatni a kedvezményes árát majd, mert ugye természetesen alapból nem mutatja, alapból rendes árát mutatja, de berakjátok, mondjuk tényleg ott van a profi kontaktból 48-at, és akkor már látni fogjátok, hogy mennyire jön ki kedvezményesen. Bizony. Na és akkor van még ugye Héra színezőpaszta akciónk, az összes akcióban van. Igen, ez az élőnek szintén a varázsa, mert hogy közben bejönnek az ügyfelek, a noncsivel, de én addig még maradok. Mercato M-es zsebünk is nagyon szuper áron elérhető ebben a hónapban. És mit nem mondtunk még? Nektek szerintem elmondtunk mindent, hogyha nem, akkor Facebookon, Instán, tényleg TikTokon fent van minden. De nagyon-nagyon-nagyon sok szeretettel várunk titeket ma is az üzletben fél 5-ig. A weboldalon meg tudjátok 0-24-ben éjjel-nappal tudtok vásárolni, kihasználva a kedvezményes termékeket egyébként, mert hogy nem minden kedvezményünk fut itt az üzletben is, van, amit például csak webshopon láthattok, és ott tudjátok kedvezményes áron megrendelni. Na, de akkor vasárnapig gyertek, hogy tiétek legyen a 2 darab repülőjegy, és megyek is, hogy gyorsan tudjanak róla itt is az ügyfelek, hogy ha az övék lesz a 2 darab recsi, vagy a tiétek. Jó, úgyhogy várunk titeket sok szeretettel, legyen nagyon szép napotok, sok puszi! Sziasztok!